42 vagyok, és itt van velem Dickmanus. Igen. És Estében Dickman, és most a Legendary MC, hogy hívják ezt? Milyen mapján vagyunk? kreatív. Kreatív 2 szerverén. Ahol megépítjük egymás skinjét. És hát Dickmané már megvan, de az még az enyém nincsen meg. De most nem, kivételesen nem mond 42 nővel vagyok, mert nem mond 423 nővel vagyok. Igen, és egy hadúrangos. Egy hadurranggal, igen. Én meg Dickman meg királyranggal. Igen. Meg is mutatom. Tű. Írt egy T betűt. Tudok. Ezt hogyan? Na mindegy. Oké, tiéd megvan. Azt Na, csináljuk és- az enyémet. Ja, Ja, közben várjál, indítsd újra tudod a kliencidet. igaz. De közben meséld el, hogy hülyéskedtünk. Ja, igen, hát kicsit a szemmel átcraftingoltuk. De meg is mutatom, hogy például, hogy hogyan. Oksa. Volt ilyen. Uff. Ilyen volt. Ilyen nagyított szemű. Volt. Júj! Ezt nem akartam. Volt sima ilyen. De ez így jól néz ki nagyon. Volt... Bőrszínű. Ja, ilyen bőrszínű, ja. Ilyen bőrszínű kinagyított. Na, lépjünk hát vissza. Mindegy, hagyjuk. Ilyen. Szóval sokféle volt. Elhülyéskedtünk itt. Még nem vagy fenn. Tudom, most lépünk be. Kreatív 2. Ja, itt vagy. Na, most látod az ujjamat? Az új adat. Igen, látom az új adat. Nagyon szép. Nagyon. Na, szóval engem fogunk így megépíteni. Ingyen? És Ennyi. elvileg 3 kató kezdjük. Na. Hogy nézzek? Fehér. Én fehér lábikon van. Várjál kicsit messze, innen kezdjük. Mely? Várjál, így. Innen van. Így, Innen, puff. 1, 2, 3, 4, 5. Innen. Jó. Innen, 1, 2, 3, 4. Milyen hosszú itt? 8. 8. Oh, csináltak reggelt, ezt köszönöm. Igen. Igen. Yes. Reggel. Erre, hogy vagyok? Így megmesem magam. Legnehezebb. Oké, ja. Hát nem könnyű. Oké, jöhet egy fekete. Fekete vákó. Aztán... még egy sor jöhet. És közéjük kell rakni majd. Nem kell még egy sor. Igen, ezt akartam. Nem kell, hanem mint a fekete, fehér jön egyből. És közé kell rakni majd. És most szürke. Igen. Szürka? Igen, ilyen szürkőbe szürkültem. Én csak ilyen kockákba, ja. És akkor... Oké, és akkor még egy sor szürke. De várj, hallod? Nem kéne úgy, hogy így. Nem így kéne. Nem. De? Nem, mert az túl nagy lenne akkor. Jó, tényleg jó. Na. Akkor lesz ilyen egy sor. Most jön megint szürke. Magint. Erre rakom én ide. Várjál, hogy néz ki a gatyára, és még valamilyen szín kell. A fekete. Fekete. Hát itt csak így simán fekete. Nem, mert ott 4 kocka van ott a gatyára. Igen, 4 szürke kocka, azt mondom. Mondjuk fehér. Na, ezt mondom. Így kellett volna az előbb is. Ó, nem baj. Most ilyen nagyon szépen fogok kinézni.
Jaj, de mi hülyek vagyunk. Miért? Várjál, nehogy így építsd, ugyanúgy néz ki. Jó, jó, tényleg. Hú, tényleg még az oldalam is olyan. De már... De ott csak egy. Nem. Igen. Ja. Fehér. Világos. Hú, úgy nézett, mint a csak fehér. De beszűköl. Hol van a jég? Egy sor fekete és megint a kocka. Jó, eddig normálisan néz ki. Új, én csinálom közben a hátulját. Jó, ott nem is néz ki. Ott csak egy sor, itt csak egy sor van. Nézd meg, ott csak egy sor Ja, van. jó, oké. Meg itt oldalt is. Oldalt. Ok. Most- Rosszul csináltam. Miért? Mert egyel följebb jön. Tényleg? Most lesz jó. Többi meg fekete gyapjú. És akkor megint jön a kockázás. Oké, amúgy szerintem az részenként lesz bent majd. Így először megcsináljuk a lábamat, aztán a felső testrészemet karokkal. Aztán utána jön különben a fejem, és utána meg egy ilyen nagyon szexi. Na mindegy, építsünk. Nem a test után, nem a kéz jön. Mint az De enyém. nem, a testtel együtt megépítjük a kezet is akkor. Na, Bár mondjuk, jó. jó eddig. Igen, jó eddig. Várjál. Várjál. Nem visszhangzik hallom. Mindjárt kész vagyunk. Ok. Most mi jön? Kell még valami? Ja, még. Ja. Most mi jön? Hát most csak fekete már egy sor, nem? Már milyen lánc. Fehér. Fehér jön. Ja, igen. Csak ott még egy ott. És akkor itt is. Ja, nem, itt. Várjál, már jól megcsináltam. Széke. Oké, várj, menj onnan. Széke. Így ilyenkor. Még. Ennyi kell. Várjál. Állj meg, hogy nézzem. Ja, itt már csak fekete. Nézzél meg. És ez itt a fehéret így kell, hogy ne De várjál, hátuljában nem ki... Ja, megcsináltad jól. és kész, ekkora a láb. Oké, akkor ez lett volna az első rész ecske. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, akkor majd következőleg megépítjük a testemet, meg a kezeimet, és utána meg a fejem következik majd. Na, következő videóig, sziasztok!